Mi volt 1956? Barátom, múlt, ami elmúlt, egy nép, amely elhult. Elfelejtetted a tettet, amikor a semmiből sok ember valamit teremtett. Sokáig nem is lehetett hallani, hogy mi volt ez a valami. Hogy valami volt, és ez a szabadság, és hogy futott előre a gazság. Pattant a ránk szorító bilincs, amikor az utcára lépett a sok neve nincs, a sokat emlegetett nép. Aki látta, felejthetetlen a kép, ahogy ott vonult, ahogy húlt az utcára a veres csillag, ahogy dőlt a szobor, és még dőltében is ölt, hogy egy nép ellen fordult a gyilkos tűre, és aki nem hitte, láthatta, hogy gyilkosa is ő, nem csak őre. Azt hitted, véget ér a rabság, és hogy végre elérkezik a szabadság, és hogy már szabad vagy, a jövődet is visszaadják, a csillag lehult, a nap ragyog. Azt hitted, kis magyar, hogy elnézik neked a nagyok? Nem kértél sokat, csupán az életed, s balgán azt hitted, hogy ellenértéknek beszámíthatják a véredet. Vér, vár, vér, vád, vér, ver, s alérten elhevert a puszta föld. Ököld, szorít, elárnyed, földet bevernek, mint jelzőkarót, s élethosszig fizetheted ezt az adót. Jön a defterdár, s tőle megtudod, hogy néhány szép papért mennyi az ár. Mi volt az életed? Hiába kérdezed. És ahogy nézed a helyed népeknek sorában, légy büszke arra, ha csak kicsiny kokárda vagy világnak gombikában. A 1945 áprilisában véget ért a második világháború. Az ország romokban hevert. A magyar nép óriási erővel látott hozzá a haza újjáépítéséhez. Az országot megszálló szovjet csapatok segítségével azonban olyan emberek kerültek hatalomra, akik becsapták a népet. Függetlenséget, szabadságot, jólétet hirdettek, de valójában zsarnokság nyomorította az embereket. A falusi emberektől elvették a terményeiket, állataikat. A városi munkásoknak igen nehéz volt a megélhetésük. Az értelmiség nem mondhatott igazat. Az elégedetlenség, az elkeseredés, a szabadságvágy, az 1956. október 23-ai felvonással kezdődött, és a magyar forradalomhoz vezetett. '56 izzó össze volt. Magyarország remény is pokol. Gyűlt a tömeg, és a harag nőtt. Egy hazug világ szilánkokra tört. Megmozdult a föld. Nekünk nem jutott más, csak az őszi ködbe burkolózó fák. Idegen katonák zaja nálunk az ávos fekete autón járt. Pedig vártuk, hogy új tavasz ébred, és eljön a hosszú forró nyár. De csak jéghideg tél jött, és itt maradt 33 éven át. Közben senki se beszélt róla, tudod,
nem volt szabad, csak az emlékét őrizték azok a pesti tűzfalak. De most itt vagyunk, emlékezünk, magyarok voltunk, magyarok leszünk, amíg szól a dal, 56 ért, míg szívünk dobog, 56 él. Ma már szólhat a dal, a korvin közben lelőtt srácokért, és a kapu aljakban névtelenül harcoló bátrakért, és az ezrekért, kikre börtön várt és súlyos büntetés, mégis szembenéztek a tankokkal, hisz létünk volt a tét. Azok ott szórták ránk az átkot, közben éltették a pártot, mi meg a jeltelen sírokra sose vihettünk virágot. Október 23-án a nap rendesen kezdődött. Folyt a megszokott mindennapi élet. A közép- és főiskolai tanulók hatalmas tüntetést rendeznek a BEM szobornál. A Szabad Nép szerkesztősége előtt már is óriási zűrzavar van. A parlamentnél és a város több pontján is hatalmas tüntetés van. Az Andrássy úton végig hatalmas tömeg vonul, és jelszavakat kiabálnak. A Korvin előtt egy autóból röpcédulákat szórnak. Hallottad? A tömeg Nagy Imrét élteti. Vonják felelősségre Rákosit! Erősek és bátrak voltunk. Olyan sokan egyet akartunk. A zsarnokságot akartuk legyőzni. Nem akartuk, hogy a Szovjetunió egy nálunk nagyobb ország uralkodjék rajtunk. Nem akartuk, hogy börtönbe kerüljenek azok, akik kimondják az igazságot. Hittünk a szabadságban. Estére gyere a térre, estére gyere a térre, fegyvert is hozzá magaddal, mert nekünk most harcolni kéne. Anyánknak ne szólj egy szót se, ránk vár a dicsőség fénye. Bátorság ébred szívünkben, de anyánknak ne szólj egy szót se. Lehet
lehet, hogy holnapra vége. Eljön a szabadság végre, ha mindenki kijön a térre, ha mindenki kijön a térre. Emeld fel a lyukas zászlót, emeld fel testvér az égig, ma 10 millió magyar szív egyszerre dobban vagy vérzik. Egy bomba robbant a szívemben. Tüntetés lesz, testvér, tüntetünk. Forró szívvel, s mit se várva, egy eszme indult el velünk. Az idős ködéből pattant, s telt vele a csillogó este. Ezek és ezek az utcákon nem lehet rá ismerni Pestet. Az égen 100 csillag unyorgott, lenézett egy két vörös fényre, csattant, kiáltott a jelszó, a rabságnak már legyen vége. Ruszkik haza, dőren az orkám, Sztálint ledöntjük, dübörögtek. Ömlött a nép, torok kiáltott, a jelszavak meg mennydörögtek. Az AVH-sok a tüntetők közé lőttek, sok ember elesett. A tüntetők pedig betörtek a laktanyába, és a szerzett fegyverrel viszonozták az AVH-sok lövését. Csak hamar hatalmas tűzharc keletkezett, egész éjszaka folyt a harc. Csendes az utca, éjfélre jár, az utca sarkán barikád áll, géppuska csöve mered a térre, mellette némán figyel az éjbe 3 diák. Egy padban ültek 4 éven át, jegyezték a professzor szavát, ám mikor kitört a nép keserve, 100 mással együtt állott fegyverbe 3 diák. Gépbűk az éjben, valaki lőtt, páncélos áll a torlasz előtt. Békés lakásra baj, pusztulást hoz, az acélszörnyel szemben mit ér most 3 diák? És szól az egyik, ott a kisház, anyám áll már a pajtás, vigyázz. Öcsét és húgát fegyverrel védve, a tank előtt áll gránáttal kézbe 3 diák. Robban a gránát, lobban a láng, hadd pusztuljon el az, aki bánt. S tovább örködve magyarok álmán, géppuska mellett ott áll a vártán 3 diák. Másnap szerdán reggel, por, ágyúszó és szenvedés. Mégis mikor átvágtam a hősök terén, mosolyognom kellett, mert nem állt többé szabad a csizmában. Csütörtök. Lázrózsák mindenki arcán. Földvári már keddestre elesett a rókus előtt. Szemközt az iskola padlásán felfegyverzett gyerekek. Rá egy hét, pár óra alatt felnyújtsak az országnyi bajt. A dermed Dávid talpra áll, s ledölt a golyás szabad. Sipkákra bimbó nyílt, magyar, parítja benzit csapitát. Hacaca, szólt a rádió, éheztik a becsületét. Szabadság, itt hordozta a hős, zászlaidat az ifjúság sírt, melyben nép lép ki, álmulva nézte a világ. Tíz nap szabadság, 11. Csók, szívre minden pillanat, és nem volt többi szégyen az, hogy a magyar nép fia vagy. Tíz nap szabadság, 11. Ter, fort, gyúlt, éget minden agy, lombikban feszült a jövőnk, s temettük a halottakat. Ablakunk, mint fény gyertyalánk, aztán settengő gyanú. Még egy éj, s Budapest köré vassanyú gyűlje szorult. És november 4-én a szovjet tankok megszálltak Budapestet. Nagy Imre megválasztott miniszterelnök hiába kért segítséget a nyugati világtól. Nagy Imre beszél, a Magyar Népköztársaság miniszter tanácsának elnöke.
Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormányt. Csapataink harcban állnak. A kormány a helyén van. Ezt közlöm az ország népével és a világ közvéleményével. Piros a vér a Pesti utcán. Eső esik és elverik. Mossa a vért, de megmaradnak a Pesti utca kövein. Piros a vér a Pesti utcán. Munkások, ifjak vére folyt. Három szilobogon mellé tegyetek ki gyászlobogot. Három szilobogon mellé tegyetek három esküvést, sírásból egynek tiszta könnyért, s a rannokság gyűlöltét. S fogadalmat, te kicsi ország, el ne felejtse, aki él, hogy a szabadság új született, hogy a Pesti utcán múlt a vér. A szovjet tankok túlerejével szemben a bátor ifjúság és a forradalmárok elbuktak. A szovjetek Nagy Imrét letartóztatták, és elfoglalták a parlamentet. Az 1956-os októberi forradalmat vérbe folytották, a magyar szabadságharc összeomlott. Azt beszélik, nem sokára elkezdődnek a letartóztatások. Menj fel az angyal, menj sietve, az üsgötvörös Budapestre, oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok, ahol nem csörög a karácsony, nincsen aranyhia a fákon, nincs más, csak fagy, didergés, éjség. Mondd el nekik úgy, hogy megértsék. Szól hangosan az éjszakából, angyal, vigyél hírt a csodáról. Nem érti ezt az a sok ember? Mi áldott itt meg, mint a tenger? Miért nem lettek világrendek? Egy nép kiáltott, aztán csend lett. De most kérdik, mi történt? Ki tett itt csontból húsból törvényt? És kérdik, egyre többen kérdik hebegve, mert végképp nem értik. Ők, akik örökségbe kapták, ilyen nagy dolog a szabadság. A 224-es vádlottat kérjük ítélethozatalra. Én nem akartam megszületni. Nem akartam senkit sem szeretni. Jobb lett volna, ha senki semmi. De ha már vagy, nincs mód nem lenni. Naponta egyszer muszáj enni, a falra vagy a kenyérre kenni. Ellenséget? Vajat? Hogy lehet ezt a mondatot befejezni? Gondold meg, ki az, aki számít? Ki az, aki szeret? Túrja a földet, süti a kenyeredet, fűti a gyárad, veti az ágyad, és álmokat álmodik, bátor álmokat rólad. Gondold meg, ki az, aki kedves, aki mindig dajkált, aki ölében tartott, és egy régi dal tanított. Vigasztott, védett, áldott, és a kellett vádott, ezer sokszor tépett, ezerszer bántott föld, Magyarország. Maradj hűséges a földhöz, maradj büszke, egyenes és bátor. Maradj tiszta, romlatlan lélek, és ne fordulj el szülőhazát.
Én meghalok, de mégis élünk. Fákjaként az éjszakában égünk. Hitemet a föld savasa marja. Hitemet a sarjadó fű vallja. Virágot is nevel majd a kedvem, szellő szórja szélmait felettem. És mert dalom benszorult szívemben, daloljatok emberek helyettem. Fádolt sírjukon mécses, október tűzirága, a holtak jogán kérdez, válasz mit se várva. Múltunkat árabolták, a sivár jelen hallgat, ők érték túl a holtak, a győztes forradalmat. Legyen csendes az álmuk, mert nem haltak hiába. Letarolt erdő fái, úgy fekszenek vigyázban. Mondd el nekem, hol ered a nagy folyó. Mondd el nekem, hol a hely, ahol értik a szót. Mondd, hol a forrás, ahol tiszta még a víz, hova megy az ember, kinek szemében ég a tűz. Mondd, hol a hely, honnan régen elindultunk, mondd, mi a cél, mert mindent vállalunk. Mondd, hány napi járás, míg megtalálod álmaid, merre visz az út, kik lesznek társaid. A híd legenda, a híd csend, a múltból jövőnek üzen. A híd kinyújtott kéz, történelmet mesél. Sokan jönnek utánad, új hídak épülnek fel. Emberek írnak új történelmet, a híd lesz majd a jel. Találkoznak itt távol voltam, seregek jönnek az igével, híd épüljön emberek között, és érjen össze a gondolat a gyűlölt bört.